Segítünk a hölgyeknek egy fantasztikus első benyomás elérését megvalósítani a ruhákon keresztül. Mindezt megfizethető és fenntartható módon. Néhány szóban így foglalható össze a Chic Me Up közösségi gardrób alapötlete. Pataki Nagy Éva vállalkozása nyugati példákból kiindulva öltött testet a ruhaköltemények és az újrahasznosulás határvonalán. Az elvitathatatlan, hogy a nőknek nagyon-nagyon fontos örömszerzési mód a vásárlás. Tehát, és az új ruha vásárlása az egy nagyon ikonikus példája annak, hogy hogyan tudod magadat boldoggá tenni. Én megadom neki az új ruha okozta örömöt, mert tényleg az van, hogy amikor felveszel egy olyan ruhát, ami még nem volt rajtad, akármilyen is az a ruha, ad egy pici pluszt. Van egy ilyen pici felemelő érzés, amikor látod magad a tükörben, hogy na, hogy ez jó, ez az új ruha varázsa. És ezt itt megkapja, viszont nem kell hozzá megvenni teljesen fölöslegesen azt a 100. új ruhát, csak azért az egyfajta dopamin impulzusért, amit az új ruha felvétele okoz. Elkezdtem gondolkodni többet magammal, tehát ez nem csak az én ötletem volt. És akkor igazából Amerikából jött az ihlet, ott van erre nagyon sok már kiforrott koncepció és gyakorlat, hogy hogyan is működik egy ilyen közösségi gardrób. És akkor egy ilyen belső dilemma jött, hogy de most én akkor megveszek több száz ruhát, és legyártatom őket, és ide hordatom, és lesz több száz ruhám, és attól miért lesz ez fenntartható? És ez a belső dilemma okozta azt az ilyen, nem is tudom, heuréka ötletet, hogy de miért kéne, hogy megvegyem a ruhákat, hiszen mindenkinek tele van a szekrénye ruhákkal. Erre nem találtam még sehol gyakorlatot, hogy lenne arra gyakorlat, hogy te hozd ide a saját ruhádat, és legyen úgy egy közösségi gardrób, hogy ezek nem az én ruháim, hanem bizományba ide el lehet hozni a ruhát, egyrészt akkor nem kell neked otthon tárolni, nem kell pakolgatni, másrészt meg a már megvásárolt ruhából passzív jövedelmed lehet. Nagyon-nagyon büszkén és boldogan mondom, hogy kb. 160 ruha van most itt közöttünk, és ebből megközelítőleg 25 darab ruha az enyém, és a többi pedig mind más hölgyeké. És felszabadítom a szekrényét is, ez egy nagyon fontos momentum, mert hogy mindenkinek tele van már a gardróbja, nagyon sokszor nem is tudjuk, hogy milyen ruhák vannak benne, és van erre igény, és nagyon örülnek a hölgyek, hogy idehozhatják a ruháját, úgyhogy abszolút, tehát ez abszolút már egy közösségi gardrób. A kölcsönzésen alapuló szolgáltatások sokkal szélesebb kínálattal rendelkeznek a nyugati országokban, de már itthon is meghonosodott néhány, gondoljunk a kerékpár, autó vagy szerszámkölcsönző vállalkozásokra. Igenis egyre fontosabb, hogy mire mennyit költünk. Másrészt egyre erősebb az a belső igény, vagy az a belső késztetés, hogy megvehetném az újat, de minek? De nem akarom. Tehát, hogy van egyfajta tudatosság már abban, hogy nem akarok megvenni egy újabb 50. alkalmi ruhát, ami a szekrényben lóg, hanem keresek alternatívát. A ruhakölcsönzés, én azt gondolom, hogy itt Magyarországon elsősorban az alkalmi esti ruha szempontjából fogja majd megvetni a lábát, és utána, amikor ez már teljesen hétköznapivá válik, érhetünk el arra a szintre, ahol mondjuk az Egyesült Királyságban, Hollandiában, Németországban, USA-ban már abszolút hétköznapi, hogy egy farmert, egy pólót, egy blézert is tudsz kibérelni, és akarsz is kibérelni. Tehát azt mondod, hogy neked nem kell egy hosszú barna blézert megvenni, hanem akkor elmész egy ruhakölcsönzőbe és kibérled. Tehát rájövünk arra, hogy bizonyos tárgyakat nem éri meg megvenni, hanem van a megvételük helyett más lehetőségünk, ami rentábilisabb. Tehát elsősorban szerintem a fenntartható gondolkodásnak a gazdasági húzó gondolata az az anyagi megtérülés és a financiális láb lesz. Tehát az, hogy nekem ez jobban megéri, több pénzt spórolok. És hogyha én megspórolok, nem tudom, 6 millió forintot, mert nem veszek egy autót, akkor azt a 6 millió forintot olyan dologba tudom fektetni, ami nekem örömet okoz. Ma már konszenzus van arról, hogy a fenntarthatóság nem állítható a gazdasági érdekek szolgálatába, ugyanakkor a kettő szembefordítása sem hozhat megfelelő eredményeket.
Olyan megoldásokra van szükség, amelyek egyszerre fenntarthatóak és gazdaságosak. Ebben van egy óriási ellentét. Tehát a fenntarthatóság az arról szól, sok mindenről szól, de arról is szól, hogy tudatosan vásárolj, tarts mértéket, annyit vegyél, amennyire igazán szükséged van. És akkor itt szembe megyünk azzal a worldwide trenddel, hogy egy ilyen mesterségesen generált, nagyon aktív, nagyon impulzív fogyasztói vásárló réteget nevelünk ki, vegyél meg, vegyél újat, birtokolj, stb. Tehát, hogy a fenntarthatóságnak az eszméje az gyakorlatilag egy óriás szereplővel próbál harcra kelni. Az a nagyon nagy szerencsénk, hogy a mostani generáció már a saját bőrén érzi, hogy valamit tenni kell. És a fenntarthatóság az egyre inkább egy releváns, a hétköznapi életünk szerves részét képező gondolattá fogja kinőni magát. Nekem nagyon fontos az, hogy azért is tegyek ezért, mert egy mai releváns jelenség a klímaszorongás, és igenis ezzel foglalkozni kell. A fiatal szülői generációban már abszolút jelen van ez, hogy szorongunk, hogy mi lesz a Földdel, mi lesz a jövőnkkel, és igenis te magad akarsz tenni, és teszel valamit azért, egyrészt, hogy jobb legyen a Földnek, másrészt, hogy neked legbelül jobb legyen, hogy igenis ez a tudat, hogy én ma is tettem valamit azért, hogy talán egy élhetőbb jövőt tudjunk magunkénak és a gyerekeinkének.